Mai kisijánlat a szerzés Becs Pétertől. Van fény mindig. Valai még mindig. Valai. Egy oldalt. Azt pedig egy könnyedén megcsinálja, ne álljuk Schwarz Ferenc elé, ilyen egyszerű a szabály. Ez jó játék, látszakta és látszakta, majdnem megfutotta. Ahelyett, hogy sikerült volna beugrasztani a szerveket. Nagyon jól azt mondja, hogy rugás. Túl rosszul is lesz. Nincs az a megtartás. Nem forog ki a hoppukat. Egyelőre megkapja. És kettő. Hoppá! Ideje, aztán a vésnapos meg is találja Ilyeszki, megint kiforog és meg fogja jutni. Ilyeszki társadalmával, jó szállózva